Minden elmondhatatlan. Barátság. Mondom lágyan, de már felszakadt a fülemben a zaj, amivel tovább robogsz, és én itt maradok. És már sosem tudhatom meg, mi van a szavakon túl, ahol nem tudjuk már elrejteni magunkat a zajban. Vagonok. Mondom, vagonok. Hány szót mondtam hiába neked? Itt gurulnak tovább a hiába való szavak, üresen, sen, nem magadat mondtad, csak a szavaidat. És én elképzelt szavaidat szerettem. Úgy vesztettelek el, hogy nem téged szerettelek, csak a szavaidat. A szavaimat. Vagonok, vonatok, üresen, sen. A vonatablakon át felvillan az arcod. Karod felemeled. A mozdulat egy pillanatra felbeszakad. Most nem véded magad. Most önmagad vagy. Itt vagy. Ebben a pillanatban. Menthetetlenül magányosan. Nem tudod folytatni a mozdulatot, így maradsz. E fél pillanatban merevülve. És meglátsz a vonatablakon át. Meglátsz a vonatablakon át? Vagy folytatod a mozdulatot? A vonat elindul, a gőz lecsapódik, és hozzáverődik még egy utolsó szó, aminek nincs más értelme, mint a kétségbeesés, ami kilökte magából. Nem tudom már, mit kellene mondanom neked, magamat mondom neked, hogy megállítsam a vonatot, magamat mondom, és nem tudom, hogy milyen mondat vagyok, de hallgass meg! Állítsd meg a vonatot! És fejezzük már be ezt a zakatolást. Csak a cigarettám még. Este alszol a hálókocsiban. That's all. Ez a vége. Igen. De durvi.